Időközben még egyszer ellenőriztem a pozíciókat, hogy a csatlakozó elemek, a kötőelemek jó helyen vannak-e, jó helyen vannak, bejelöléseik is jó helyen vannak, úgyhogy most következik a felragasztás, azokat a C-klipszeket fogom felragasztani, amik majd biztosítják, hogy ezek a csatlakozók ezek ne mozduljanak el a helyükről. A legtöbb helyre egyszerű C-klipszeket fogok használni, bár kaptam azt a tippet, hogy érdemesebb a levágott végsapkával dolgozni, mert kímélőbbek a vitorlának, meg a nagyobb felület miatt jobban ragaszthatóak, és kevésbé fordul elő, hogy lepattannak a helyükről. Még egy végzáró kupakot azért levágtam, és a gerincen a kantárnak a belső szárát majd ezzel fogom rögzíteni, illetve ezzel fogom meghatározni azt a pontot, ahová a kantár belső szárát rögzíteni kell a gerincen. A ragasztások közül a legfurmányosabb az lesz, amit itt a belépőélnek a felső szakaszán kell megcsinálnom, mert itt nem látok módot arra, hogy ezt a vitorlán kívüli rúddal játsszam el, hanem benne kell már lennie a vitorlában a darabnak, úgyhogy a biztonság kedvéért, hogy ne ragasztózzam össze a vitorlát, itt egy kis festőszalagot gondoltam alá tenni a ragasztós résznek, a ragasztandó résznek. Bízva abban, hogy ez némi extra védelmet fog adni az esetleges ügyetlenkedés ellen. Kezem ügyébe készítem a ragasztót, némi papírtörlő darabkákat, magát a rudat is még egyszer áttörlöm, hogyha esetleg mosószernyomok lennének rajta, akkor azok ne nagyon legyenek, és lássuk akkor, hogy hogyan kéne az első ilyen klipszet fölragasztani a helyére. Egy akkor megvan. Ő is helyben van. A gerincen a túloldalról lesz a legjobb dolgozni. És egy kicsit elhúzom a végleges helyéről magát a csatlakozót. A csatlakozó alá megy a C-klipsz. És ide erre a pontra pedig a levágott zárókupak, ami a kantárt hivatott a megfelelő ponton tartani.
mielőtt erről a helyről végleg elmennék, a középkeresztnél még a felső oldalon is el akarok helyezni egy C-klipszet, tehát nem csak alulról, hanem fölülről is helybe rögzítem ezt a csatlakozó elemet. És most pedig következik a belépőéli merevítők alsó szakaszán a szárnycsatlakozóknak a felrögzítése, és itt is egy darab levágott zárókupaknak a felragasztása, ami a kantár alsó külső szárát tartja majd a helyén. Igen, és ide jön akkor a zárókupakból levágott darabka. És akkor hátra van még ugyanez a művelet a másik oldalon, a szárny másik felén a alsó belépőéli merevítőnek a csatlakozó rögzítése és a kantártartó rögzítése. No, hát már úgy gondoltam, hogy varrásra nem lesz többre szükség ehhez a sárkányhoz, de az utolsó pillanatban, vagy egy kicsivel az utolsó pillanat után még kaptam egy fülest, hogy szükség lenne még egy erősítő darabra a hátsó belépőélen, azon a részen, ahol bólintás alapú trükkök során a zsinór hozzávág a vitorlának a hátsó éléhez. A terven is be van jelölve, bár egyáltalán nem egyértelmű annak a számára, aki nincs tisztában vele, hogy az a jelölés ez erre szól, hogy ennek a darabnak hová kéne kerülnie. Úgyhogy most még le tudom szerelni a vitorla oldali standoff tartókat, és esetleg még a belépőél alsó rúdjait is kihúzni, és fel tudok még varni két kis dakron csíkot a hátsó belépőjének a megfelelő részére. Ehhez először is ismét vágnom kell, kiindulásnak egy 30 centis darabot fogok fogni, és aztán majd ezt a tervre odapasszítva megnézem, ha egyáltalán tudom így behajlítani ezt a meglehetősen merev anyagot, akkor a tervre odapasszítva megnézem, hogy pontosan milyen hosszú darabra is van szükségem. Ebből a 30 centis csíkból van szükségem tehát két és fél centi széles sávra. Ezekről a jelölésekről van szó egyébként a terven, tehát ők mutatják, hogy ide jön föl a kettő közé egy plusz erősítő beletszés ellen. És akkor erre szeretném most rá mérni, hogy mekkora darab szalagra lesz szükség. Ezt próbálom egy kicsit így behajlítani. És mondjuk azt, hogy egy ekkora darabra és akkor ezeket most bevasalom hajtottra, és megpróbálom egy kicsit a vasalással az ívet is előformázni beléjük. Ehhez a vasalót előmelegítettem selyem fokozatra. A szalagot kézzel behajtom és lehúzom, amennyire így megy kézzel. Egy kicsit ezt a húzást itten a praktikus táblám színén is megerősítem. Akkor most minden esetre megpróbálom egy kicsit elgörbíteni
anyagot. Azért nem reménytelen, fel is hullámosodik egy kicsit a vasalástól, de ezt őszintén szólva annyira nem bánom, mert muszáj lesz neki valamennyire torzolnia, deformálódnia, hogyha egy íves kilépőélre akarom rávinni. És akkor meg már inkább most torzuljon, még mielőtt a varrás fönt van, mint hogy a varrás közben kelljen ott a cérnát mindenféle nem kívánatos, előre nem látható irányokba feszítenie. Nagyjából kicsontoztam a sárkányt, és akkor most jön az, hogy ezekre a részekre föl kéne varni azokat a bizonyos erősítéseket. Ennek a helyét már nem jelöltem be a vitorlán, hanem csak benéztem a terven, hogy a szárnycsúcs felőli oldalon körülbelül ott kezdődik, ahol a vitorlára felvarrott Mylar erősítésnek vége van. Próbálom a szegélyzsinót közben kihúzkodni a szélére, hogy ezt véletlenül hozzá ne varjam itt az anyaghoz. Itt van a Mylarnak a vége szerintem. Itt fog kezdődni. Meg akarom nézni, hogy jó helyen van-e a vége. Igen, itt jó helyen lesz a vége is. Jó, és akkor itt egy sima cikcakot fogok használni. 3,5 hosszú, 3,5 széles sima cikcak. És akkor ezzel fent van a betépődős védelem az egyik szárnyon,
a másik szárnyon. Most, hogy felvartam ezeket az erősítő csíkokat, a stand-off vitorla oldali tartójának a gondosan meleg lyukasztóval megcsinált helyét, azt most újra kell lyukasztanom. Kihasználtam a napsütést, és az ablak előtt átnézve az anyagon bejelöltem kívülről alkoholos filccel, hogy hol van a lyukasztási pont, úgyhogy ezen most még egyszer átütök itt a pákával. A dologban annyi kellemetlen csavar van, hogy a másik oldalon, a vitorlának a kék oldalán, ott pont egy varrási lyukba esik ez a pont. Nem a vitorlának a sárga oldalán, mert ez volt a kék oldal, és itt nem oda esett. Igen, itt a sárga oldalon, itt pont ott van a tűlyuk. Ezt megnézem, hogy tudom-e egy fél milliméterrel az anyag belseje felé csinálni itt a lyukasztást. Úgy tűnik, hogy tudom. Jó. A mai munka elméleti tanulsága az, hogy soha nem késő bepótolni az esetleg korábban kihagyott lépéseket. Akinek már megvan a gyakorlata a sárkánykészítésben, az természetesen jobban tudja, hogy minek mikor van itt a megfelelő ideje. A gyakorlati tanulság a mai epizódból az pedig az, hogy ha már az ember veszi a fáradtságot, hogy 2 kamerával vegye föl a munkát, és abból utána összevágja a videót, akkor nem árt ellenőrizni, hogy tényleg mind a 2 kamera működik-e, amikor a felvétel készül. Sajnos, amit ma mutattam be, abban csak a közelkép volt látható, úgyhogy elnézést kérek a kissé unalmas képanyagért. Legközelebb ismét 2 kamerával a vitorla feszítésein fogok dolgozni. Addig várjatok türelemmel, és persze ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.